Mondom már! Köszönöm az Unisó első adásában a mai témánk, egy nagyon foglalkoztató téma, földön kívüli a szomszédok. Az első vendégünk volt, ő maga a földön kívüli, nem látszik rajta. Zárésület! Hát maga melyik bolygóra származott? Hát nem is tudom, az de... Elgondolkodtam? Nem. Földről. Akkor miért mondják magára, hogy földön kívüli? Hát nem tudom. Köszönjük a szomszédot. Hát látom magán az afrikai motivumokat. Hát igen, nekem meg egy afrikai a szomszédom. Igen. Aki a főnököm is. Hát akkor jöjjön a főnöke. Ja, akkor jöjjön. Hát jöjjön a Bandi. Bandi Afrikából. Hívnak a biztonságiak! Uraim, a kamerok! Uram, a sapkája. Köszönöm. Gyere, köszönjük szépen, menjünk ki, hallod? Elég vagy. Hát Bandi, őről mitől gondolja, hogy földön kívüli? Hát mert tegnap láttam egy ügyfelünkből, hogy leszálltam. Pontosabban? Nézd rám! Nézzen rá, az maga szerint földön kívüli. Hát a haján néztál, tudom. Mi van, te köcsög? Hát megvagyam a tárgyat, újra! De hát, ki? Ez úgy van. Hát Bandi, mire tudnál bizonyítani, hogy ő földön kívüli? Gabonát így eszi sokszor, megeszi azt is, hogy... Hát az állatok is szokták enni a gabonát. Mi az emberek? Ő minden nap. Budinak is látszik. Inkább leszek tudni, hogy földön kívüli. Te köszönöm. Ez földön kívüli. Nem csak rendben mindenki, hogy rohadjon el, hogy Milyen volt neked milyen hajad van? Nem van hajad van, de tiszta! Megkapom a tárat, de gyere, ne köszönjük! Tájgat extra állani, meg van mikor láttól! Tegnap este! Tegnap este! Mikor? Este! Mit mikor? Akkor te köszönjük, hát megkapják! köcsög, tudom a profil lenni hozzá. Ne köszönjük, vendégünk! De szintett a Aki még talán bizonyíthat valamit. Szabó Bakter. Ön szerint volt földön kívüli? És mivel tudnád bizonyítani? Hát buzi. Most földön kívüli vagyok, vagy buzi, te köcsög? Mindkettőt, te. Megmondom, hogy először ilyen sapkát te buzi. Biztonsági! Biztonsági keke! Csináljunk újra! Na! Várj meg, itt áll, hogy megtudtam. De tényleg csináljunk